Szeretnénk veletek is karácsonyozni egyet, ha nem sértődtök meg. Hiszen nekünk is van egy karácsonyi dalunk. Úgyhogy nem csak Jingle Bells, meg Mennyből az angyal, meg ilyenek, hanem jönnek itt angyalok is. Kellene már normális karácsonyi dal. Így van. Úgy gondoltuk, oké? Ami igazából elmondja, hogy valójában mi zajlik karácsonykor. Oké? Segítettek bennem? Mit játszett este? Örvendjetek!